All right, ASEA, we are moving on with our show right now, making his way to the stage. But before we do, everyone please rise to your feet for a triple diamond executive. Y'all know who it is. Make some noise for Robert Raffai. Come on, hey! Bocs, hogy így elragadtattam magam. Már régen voltam ilyen jó társaságban. Sorry for having got carried away, but it was a long time ago that I had such a good company. Remélem még sokszor fogunk itt találkozni, itt és máshol. I hope that we'll see each other a lot of times here and other places as well. Mert azt gondolom, hogy ez egy igen forró csapat, aki most itt van. I think that this team is really hot. Jó, na nézzük. Good, let's get into it. Hogyan találjuk megfelelő vezetőket, ez lesz a témám. To find the right people, that's going to be our topic. Egy előzetes alapszabály, amit tudnotok kell, csak akkor fogtok vezetőket találni, hogyha ti magatok is igazi nagy vezetők vagytok. A principle that you need to know, you're only going to find the appropriate leaders if you yourself are appropriate as leaders. Mindenki az erősebbet keresi, akit tisztelhet, akit erősebbnek gondol magánál, akire felnézhet, akitől tanulhat. Everyone is looking for someone to look up to, who's stronger, who you can respect, and who you can learn from. Míg te nem válsz saját magad mesterévé, As long as you're not your own master, és nem leszel saját magad mentora, addig másokat se tudsz mentorálni. as long you're not your own mentor, you're not going to find the right mentors and teachers. Olyanok lesznek magatoknak, mint amikor a saját magatok főnökei vagytok, It is going to be like as if you were your own bosses. és hajlamosak vagyunk arra, hogy önmagunkkal szemben kicsikét engedékenyek legyünk. You know, sometimes we are quite giving towards our own self. Meg kéne csinálnom ezt a feladatot, de majd inkább holnap. I'm supposed to do this and that, but let's do it rather tomorrow. Nem jó, majd a jövő hónapban, mert akkor jobbak lesznek a körülmények. No, next month rather, because then circumstances are going to be much favorable. Akkor meg iskola kezdés lesz, az azért nem jó, akkor majd decemberben. But the school year is going to start for the kids then, so let's postpone it to December. Inkább a jövőre. No, rather next year. De szóval önmagunkkal szemben nem szoktunk szigorú főnökök lenni. So normally we're not very stringent, we're not very serious if we are our own bosses. Ezért nagyon-nagyon nagy önfegyelemre lesz szükségetek. Therefore, this takes a lot of self-discipline. Gyakoroljátok mentálisan is az önfegyelmet, This is something you should practice mentally és cselekvésbe is az önfegyelmet. and in actions as well. Mert minél fegyelmezettebben tudod betartani a saját magad elvárásait, Because the most disciplined you are, keeping your own rules and being up to your expectations, annál inkább példamutató leszel mások számára, és akkor követni fognak az emberek. the more you're going to be an example to others and people are going to follow you. Na menjünk tovább, hogy az időbe beleférjünk. Let's proceed so that we can keep the time. Hát, ez egy nehéz téma, itt ezt általában meg szoktam könnyezni. This is going to be a tough one. I normally start weeping on this. Az én kis sztorimnak a sötét oldala. That's the dark side of my story. Ez rengeteg fényes oldala is van. Of course, it has a lot of bright sides as well. De azért az élet ülőpadján azért kaptam rendesen. But I was really battered by life now and then. Persze nem hibáztatok senkit, mert saját magam csináltam. Of course, this was no one other's fault than mine. Vállalom a felelősséget az összes döntésemért. I have to take responsibility for all the decisions I made. De bizony hoztam jó sok rossz döntést az életemben. But as a matter of fact, I made a couple of bad decisions, a lot of bad decisions in my life. Életemben 4-szer mentem tönkre, és 4-szer álltam föl. I went bankrupt 4 times in my life. I lost everything 4 times, and I stood up 4 times. Amikor legelőször tönkre mentem, egy vállalkozásom összedőlt, When I first went bankrupt, my business just collapsed, és lett közel 100 000 eurós tartozásom. and I accumulated a debt of 100,000 euros. Tudtam, hogy az bérből, fizetésből nem fogom tudni megoldani. I knew that I'd never be able to pay that back from salaries and wages. És volt olyan 3 hónap az életemben, And there were 3 months in my life amikor egy szobában laktunk a fiatal gyerekeimmel, akik akkor születtek meg, in which we were living in one single room with my children who were newborn. és ki kellett adni a lakásomat azért,
hogy tudjak valamiből fizetni a saját fenntartásunkat. And at the same time, I had to let our apartment so that from the proceeds I could pay back the debts. És felnőtt családfenntartó férfi voltam, és 3 hónapig édesapám adott tenni a gyerekeimnek. Now I was an adult male supposed to support the family, and it was my father who fed my children. Ez számomra nagyon megalázó volt. Now that was really, really embarrassing. Nagyon szerettem édesapámat, és nagyon hálás voltam érte. I did love my father a lot, and I was very grateful to him. De a szegénységben nem a pénztelenség volt a legrosszabb, But in that poverty, what really hurt was not the lack of money, hanem a szégyen, amit éreztem. but really the shame that I felt. És amikor nagyon magam alatt voltam, a feleségem a fülembe sugott egy mondatot, And when I was very much down, my wife just whispered something into my ears. hogy Robi, hogyha elveszítjük a házunkat, és kartonpapírba fogunk lakni, én és a gyerekek, akkor is veled maradunk. She said, Rob, even if we lose our house and we have to live in cardboard, then still we're going to be with you, me and the kids, we're always going to stand by your side. És akkor azt mondtam, hogy ezekért a gyerekekért és a feleségemért, hogyha a Monteverestet kell puszta kézzel odébb pakolni, azt is megcsinálom. And then I said, for this wife and for these kids, if I have to move a mountain, if I have to move the Mount Everest with my bare hands, I will do it. És itt van a feleségem és a gyerekeim és az édesanyám is. Álljatok fel, My wife, my mother and my kids are here, please stand up. Köszönöm szépen. Gyakorolnom kell levegővételt. Most gyakorolnom kell levegővételt. Now I have to practice breathing Hogy ne dögjem állam. so that I won't weep in front of you. Kilégzés, belégzés. Kilégzés, Breathe out, breathe in, Jó, no. inhale, exhale rather. És most jön egy érdekes történet, And now an interesting story. hogy miért az ASEA-ra esett a választásom. Why ASEA became my choice. Az ASEA-ra, ugye tudtam, hogy 50 évesen, mivel 50 éves akkor lettem, mikor az ASEA-val találkoztam, tudtam, hogy már nincs időm rossz döntésekre. Now, when I was introduced to ASEA, I was 50 years old, and I knew that at the age of 50, I had no more time for wrong decisions, for bad decisions. 2 hajó már elsüllyedt, amire felszálltam, az egyiken még kapitány is voltam. 2 boats I have boarded already went down, they sunk. One of the boats, I was the skipper. Tudtam, hogy nem hívhatom a barátaimat egy olyan hajóra, ami megint el fog süllyedni. And I knew that I could not invite my friends on board a ship that is going to go down again. És nincs 10 évem, meg 20 évem, hogy újabb és újabb üzletet építsek fel. And I also knew that I had no 10 years, 20 years to build another business from scratch. Ezért én egy nagyon türelmetlen vezetőként jöttem ide, Therefore, I came here very impatient mert úgy döntöttem, hogy 3-5 éven belül felépítem ezt az üzletet. because I decided that I would build my business in 3 to 5 years, whatever it takes. De azért választottam az ASEA-t, But the reason I opted for ASEA mert a cégnek a forgalma láttam, hogy biztonságos nagyságrend. was because I saw the turnover of the company and I saw that that was really safe. Láttam, hogy 35 országban engedélyeztetve van. I saw that they are present and they're licensed in 35 countries. Láttam, hogy legális üzletről beszélünk. I saw that it was a legal business, a genuine one. Láttam, hogy konkurenciamentes terméke van. I saw that the products, they have no competition, there are no competing products. A termékeknek az árérték aránya jól van The pozícionálva, price to value ratio of the products was absolutely good. és a visszaosztási rendszer zseniális. And the remuneration system, the commission system is just genius. Ebben az üzletben sokkal több pénzt lehet keresni, mint más üzletekben. Higgyétek el, én tudom, mert én voltam más üzletekben. In this business, you can make much more money than in any other business, and believe me, I know what I'm saying because I've been there, done that. Nekem más üzletekben ugyanúgy sokat kellett dolgozni, és annyi problémát kellett megoldanom, és ezek itt nincsenek. If you're in a different business, you have to work a lot there too, and you have to solve a lot of problems there too, and then the reward is much less. Itt, ha teszed a dolgodat szívvel, lélekkel, garantáltan győzni fogsz. Here, if you put your heart and soul into it, this guarantees success. Lehetőleg gyorsan, mert 50 évesen már azért nem szeretnék lelassulni, mert kb. 3 év alatt szeretném már élvezni a munkám gyümölcsét. And do the whole thing fast, because at the age of 50 you don't want to slow down, because in 3 years time you want to enjoy what you harvest. Persze mindenki a maga tempójában csinálja, ahogy ő amennyire motivált, én nagyon motivált vagyok, én éhes vagyok. But of course each and everyone does it in their own pace, depending on the level of motivation. I'm very motivated, I'm hungry. Nem csak a pénzről van szó, éhes vagyok az elismerésre, a sikerre, a szeretetre,
és egy szabad életre. And it's not all about money. I'm also hungry for success. I'm hungry for respect. I'm hungry for a free and good life. Valójában én nagyon lusta ember vagyok, és azért dolgozok gyorsan, hogy minél előbb lustálkodhassak. I'm a very lazy person, and the reason I do everything fast and work fast is that I have more time to be lazy. Jó, beszéljünk ahhoz, hogy mi kell a sikerhez. Okay, let's talk about success, what it takes to be successful. Lehet, hogy nincs igazam, én csak azt mondom el, ami szerintem kell a sikerhez. I might be right, I might be wrong. What I'm telling you is what it takes to be successful in my view. Ez szerintem az egyetlen legfontosabb, a legfontosabb, az, hogy legyél tiszta szívű. Now, the single most important ingredient or sine qua non is to have a clear, a pure heart. És őszinte önmagadhoz és másokhoz is. And be honest to yourself and to others as well. És ne csak másokat tudjál szeretni, hanem saját magadat. And be able to love not only others, but yourself as well. Ha az emberekhez szívvel beszél, higgyétek el, átjön. If you talk to people through your heart, I guarantee you that's going to hit the target. Amikor nem megjátszott és manipulatív a kommunikáció, hanem tényleg őszintén átjön. When your communication is not just mocking, just pretending, and not a manipulation, then that is going to reach the goal. Érzitek, hogy őszintén beszélek hozzátok? Can you feel that I'm being honest with you? Köszönöm. A másik, ami nagyon fontos, The other very important thing a hit. is faith. Nem azt hiszed el, amit látsz, Because it is not what you see that you believe, hanem azt látod, amit hiszel. but you see what you believe. Ez nagyon fontos, And this is an important distinction. mert a tudat és az elme irányítja a környezetedet. Because it is your mind and it is your brain that would control your environment. Ha hiszed, ha nem, a világ reagál a gondolataidra és az érzelmeidre. Believe it or not, the world will resonate and will respond to your thoughts and your emotions, your feelings. Mindenkinek van a belső világa, meg a külső világa. You have your internal world and there is the outer world around you. És a kettő között van egy hátja, And then there is a membrane between the two, azt úgy hívják, hogy ego. Ego. which is called ego. Ego. Igen. És minél jobban leteszed az egódat, annál erősebb lesz a kapcsolat a belső és a külső világot. And the more you manage to abandon your ego, the stronger the connection, the linkage between your internal world and the outer world around you is going to be. A másik fontos dolog az én kép. The other important thing is your self-image, your self-picture. Hogy mit gondolsz saját magadról. What you think of yourself, how you consider yourself. Nekem a network marketing az első legfontosabb tapasztalás, amit nyújtott, Network marketing, the first and most important experience I got from it hogy én is meg tudom csinálni. was that I myself can do it as well. Semmi extra nincs bennem. There's no rocket science in it. Nincsenek diplomáim. I'm not a graduate person. Nem beszélek nyelveket. I don't speak languages, foreign languages. Nem vagyok szebb és okosabb senkinél. I'm not smarter, cuter, or nicer than anyone else. És amikor rájöttem, hogy én is meg tudom csinálni, én is lehetek sikeres, And when I realized that I too can do it and I can be successful, az egy hatalmas felismerés volt. that was a major understanding and discovery. Akkor rájöttem, hogy a világ nem ellenem van, hanem velem. Then I realized that the world was not against me, but the world was with me. Jegyezzétek meg Napóleon Hillnek a mondatát. Don't forget the quote, the sentence of Napoleon Hill. Minden negatív esemény az életetekben pontosan ugyanakkora értékű pozitív esemény csíráját hordozza magában. Every negative happening in your life entails the seeds of an identical positive event in your life. Megkapcsoltatok már vele. De jó, te vagy a legjobb, akire találkoztam. Oké. Thank you. A másik, ami nagyon fontos, The other thing that is very important, hogy mire fókuszálsz, what you're focusing upon, és meddig bírod a fókuszt egy helyben tartani. and how long you can maintain, sustain your focus on one single matter. Ki az, aki közületek játszott a gyerekkorában azt a játékot, amikor nagyítóval tüzet csinálunk? Who of you played in the childhood trying to use a magnifier glass to light a fire? Ti voltatok a rossz gyerekek, oké, most már látom. Now you were the bad kids, okay? Remélem nem gyújtottátok fel a szomszédházat. Hopefully you didn't light up the neighbor's house. Na, és beszéljünk a fókuszról. So let's talk about focus. Van az a hatalmas energia, amit úgy hívnak, hogy nap. There's this huge source of energy called sun.
Van a nagyító, ami a te egód, Then you have és az elméd, the magnifier, which is your ego, your brain. és rendelkezésedre áll az energiát oda irányítani, ahol te akarod. And through this magnifier, you can focus this energy to whatever point you want to focus it to. És mit csinál az emberek többsége? What do most people do? Ott a nap, itt a nagyító, ott a papír, és tartom, inkább erre próbálom. And what they do, the sun is behind me, the magnifier glass is in my hand, and the paper is here, and I try it from different angles and directions. Nagyon jó. Azt tartom, és mindig, mielőtt még megtörténne a csoda, idő előtt továbbugrok. And each and every time, before the magic would happen, I just change positions. Mert türelmetlen vagyok. Azt akarom, hogy lejtettem egy almamagot, rögtön legyen ott egy almafa. Because I'm not patient. You know, if I drop a seed, an apple seed, I expect that to stand immediately. De nem így működik. But that's not how it works. Hanem megfogod azt a nagyítót. You take that magnifying glass. Ott az energia. The energy is behind you. Fókuszálsz egy pontra. You focus to one point. És csak tartod. And you keep it and hold it. Még nem történt semmi. Hold it, nothing happens. De még tartod. You hold it. És még tartod. And you hold it. És még tartod. You keep holding it. Hopp, füstöl. And now it starts to smoke, fumes start to come up. És tűz van. And now it lights up. That's it. Köszönöm, aranyosak vagytok. Thank you very much. You're really Ami great. nagyon fontos. What really matters, Mind szép, hogy bármennyit bölcselkedhetünk, okoskodhatunk, megmondhatjuk a tutit, we can be very smart, you know, we can just come up with principles and tell you all the nuts and bolts and tricks, de ez mind semmit se ér, ha nem cselekszel. but all that is in vain, it's worth nothing unless you take action. És mit kellenek ahhoz, hogy legyen bátorságod és energiát cselekedni. And what does it take for you to be brave enough and bold enough to start action? És most jönnek az akadályok. And here's where the hindrances come. Tudjátok, mi a legfőbb akadály? You know what the major hindering factor or hindrance is? Persze, hogy tudjátok, mert mögén van írva. Of course you know, because it's written here. A félelem. Fear. És a félelem egy nagyon sokarcú, alattomos dolog, ami bekúszik az elmétekbe. And fear is a multifaceted notion which is very, very cute and smart and would just crawl into your mind. Rengeteg fajtája van a It has a félelem. lot of different forms. Aggódás egy jövőképtől, Being worrisome or being concerned about the future, ami egyébként az esetek 97%-ában soha meg sem történik. which in most of the cases, 97% of the cases, would never come true. Mégis hajlandósak vagyunk olyan dolgoktól félni, ami meg se történik. But still we're prone to be afraid of things that will never happen. Félünk attól, hogy egy múltbéli tapasztalat megismétlődik. We are afraid of a past experience to come up again. Sőt, képesek vagyunk fantáziálni össze-vissza minden félelmetes jövőképet. And I use our fantasy to make up a lot of different false visions. Ne tegyétek. Don't do that. A félelem az a rezgésszint, Fear is the resonation, ahol garantáltan elkerül a siker. fear is the level of vibration which kills success for sure. Tudjátok, hogy mi a különbség a bátor és a gyáva ember között? Do you know what the difference is between a brave and a coward person? Ez most egy nagyon fontos mondat lesz. Then that's going to be very important what I'm saying now. Hogy a bátor akkor is megteszi, amit kell, amikor fél. A brave man does what it takes even when he or she is afraid. Értitek a You különbséget? understand the difference? Gondoljatok bele, az lenne a feladat, mert a network szakmát ahhoz tudom hasonlítani, amikor az ember elkezdi, és még nincsenek tapasztalatai, nincs sikere, mint egy hidegvizes medence. Now just think of the thing like a swimming pool filled with cold water. This is what it feels like when you get into network marketing and you don't have a past experience. Én a Balaton mellett tényleg emlékeztek a strandra, amikor még a nyár elején belemennek a gyerekek először, ilyen lassan is belerakják a nagylábújukat, jaj, és ez hideg, ebben nem akarok belemenni. I'm living by the Lake Balaton, a great lake in Hungary, and then, you know, when summer comes, it's still spring, the water is still cold, you would just put your toe in and then go a bit further. De ha minél gyorsabban lemossák magukat és belemennek, 2 óra múlva már ki sem akarnak jönni, mert már megszokták azt a közeget, és már nem hideg számukra. But if you do it differently, you just wash yourself with the cold water quickly and you just dive into the water, then you will spend 2 hours in it without feeling cold. És már órákig lottáznak és játszanak a vízben, mert már jól érzik magukat benne. And you will have been, you know, playing ball in the water and you will play around for hours because then you will enjoy that water. De
Na, ilyen a network szakma is. Now, this is what our profession is like. Az eleje nagyon kényelmetlen. Initially, it is very uncomfortable. De ha megszokod, nagyon jól fogod érezni. But if you get used to it, you will just enjoy it. A félelemet meg szoktam mondani, hasonlítani ahhoz, And fear. hogy szoktam mondani, hogy mindenki tud úgy úszni, mint Egerszegi Krisztina. And fear is like, everyone can swim like Michael Phelps. Mindössze cápát kell engedni. Mindössze cápát kell engedni a medencében. You just need to, sorry, Christina Egerszegi, okay, so you just need to allow a shark into the pool and everyone can swim that fast. És akkor rögtön úgy úsztok, mint Egerszegi Krisztián. So immediately you will swim like a world champion. Oké, akkor gyorsan. Ez nagyon fontos, ezt nem fogom kihagyni. Another thing which we cannot skip. Sorry, that's very Mint important. tőlem, ezt próbálom rövidre fogni, tényleg 2 mondat. Just 2 sentences to conclude. Szokjátok meg, napi rutinotokká, szokásotokká váljon a hála. And get used to one thing. Make it as your daily routine to be grateful. És a köszönet minden jó dologért, ami történt veled és ami van veled. To be grateful and thank every good thing that happens to you. Mert előzi a bizonytalanságot. Because that will chase away uncertainty. Előzi a félelmet. Chase away your fear. És biztonságban lesztek. And this will give you És jó lesz a confidence. kisugárzásatok. And your radiance, your aura is going to be good. És vonzóvá váltok mindenki And számára. you're going to be attractive to all. És végezetül, And finally, szeretném megkérdezni tőletek, let me ask you something. hogy valódi szándék van-e bennetek abban, hogy ezt az üzletet megcsináljátok. Do you really have the intention to make this business to be Not with your heads if you want to make it? Akkor figyeljetek rá! Okay, listen. Akkor megkérdezem tőletek, Let me ask you. hogy ezt az üzletet megcsináljátok-e? Are you going to make this business? Are you going to make it happen? Háromig fogok számolni, és akkor megkívánok kell egy hatalmas igen. And if you, upon 3, when I count to 3, you will have to say big yes. De az akkora igen legyen, hogy az univerzum másik sarkába is lehessen So that hallani. people in other corners of the universe would also hear it. Úgyhogy So loud. készüljetek a 3-ra. So, prepare for 3. Levegő, tudjátok, levegő föl. Inhale. Levegő, tartod. Inhale. 1, 2, 3. 3. Megcsináljuk! Ez nagyon gyenge volt. Ennél szerintem sokkal többre vagytok én. I think that's nothing. I mean, you're capable of much more. Come on, that's not you. Kaptok egy utolsó. You get a last chance. Utolsó. A last chance. Ugye nem lúzerek vagytok. Because you're not losers, guys. Győztesek vagytok. You're winners. Akkor hagyj halljak egy győztes igent 3-ra. Then let me hear a winning yes from you. Nagy levegő. Inhale. 1, 1, 2, 3. 3. Megcsináljátok!